estét kívánok! A Halhatatlan Magyar Sportolók Egyesülete és a Váci Kajak-Kenu Baráti Kör szervezett péntek délutánra kiállítást és közönség találkozót. A művelődési központ aulájában nyíló tárlat elsősorban a kajak-kenu sportág relikviáit vonultatja fel, de emellett a váci sportsikerek emlékeit is meg lehet tekinteni a nagyméretű tablókon. A kiállítás megnyitójára Beer Miklós megyéspüspök és Harrach Péter országgyűlési képviselő jelenléte mellett az edzők, növendékek, továbbá több sportlegenda részvételével került sor. Az érdeklődők csoportjában feltűnt többek között Hess Mihály, aki váci kajakosként indulva küzdötte magát egészen az olimpiai, majd a világbajnoki címig, de megjelent az eseményen Wichmann Tamás, többszörös olimpiai és világbajnok kenus, valamint Kammerer Zoltán, szintén többszörös olimpiai és világbajnok kajakos is. Az egybegyűlteket Mokánszky Zoltán alpolgármester köszöntötte. Hirtelen nem is tudom megszámolni, hogy 1 négyzetméterre jutó legtöbb olimpiai aranyérem, vagy aranyérmes most itt van a művelődési házban Vácon. És akkor még nem beszéltem arról, hogy itt vannak világbajnokok is, szép számmal. Úgyhogy azt mondhatom el, hogy Vác városa méltán kapta meg a Nemzet Sportvárosa címet. Az alpolgármester a fiatalokhoz fordulva reményét fejezte ki, hogy az utánpótlás is felnő majd az elődök teljesítményéhez. Majd Hess Mihálynak adta át a szót, aki arról beszélt, hogy a szorgalom és a kitartás az iránytű a sikerekhez vezető úton. Kívánom nektek, ifjabbak, hogy szeressétek ezt a sportágot. Én a sportágat itt van a Duna, közelbe hozzánk, nem kell messzire menni. Ez a tevékenységi terület biztosíthatja számotokra azt, hogy ilyesféle eredményeket, mint amikről itt képeket látok, ezeket ti is meg tudjátok tenni. A kiállítás megtekintése után az addigra jócskán megszaporodott, főként fiatalokból álló érdeklődősereg átvonult a művelődési központ színháztermébe, ahol Fördős Attila polgármester köszöntőjét követően a színpadon helyet foglaló élsportolók beszéltek pályafutásuk és sikereik főállomásairól, végül a közönség kérdéseire is válaszoltak.